Akkor holnap 11 órakor, ha nem esik. Igen. Catherine, ezt neked is hallanod kell. Gyere gyorsan. Menjen. Elnézést. Hogyne. Uram! Siessen, Miss Morland! Vegye a kalapját, és már is indulunk a Blaze Castle-hoz. Mr. Thorpe! Üdvözlöm, Mrs. Ellen! Drága Catherine, hát nem csodálatos? Blaze kastély, igazán romantikus. Bizonyára, de sajnos én nem tarthatok veletek. Miss Tilnit és a bátyját várom, elhívtak egy sétára. Az lehetetlen. 5 perce láttam őket. Egy 2 lovas könnyűkocsi az övéké, ugye? Én azt nem tudom. Saját szememmel láttam, amit végighajtott a Lansdowne Roadon. Egy csinos lánnyal az oldalán. Nyilván később jönnek. Kizárt. Tilni valakinek azt kiáltotta, hogy a Vikraxhoz mennek. Ezt egyáltalán nem értem. Miss Tilni megígért. Drágám, ez egy hazug világ, és sokan vannak, akik mindenfélét csak ígérgetnek. De mi igaz barátaid vagyunk.